most tanulja, ez a 3 szólamú invenció, nagyon szép. Annyi zene van benne, hogy eszméletlen. Nagyon szeretem a Bachot, nekem a Bach a kedvenc zeneszerzőm. Abszolút, hogyha meg akarok nyugodni, meg egy kicsit fel akarok lazulni, tudod, akkor csak Bach tudok hallgatni, senki más. De olyan élmény számomra mindig, hogy eszméletlen. Most hozzájátszom az előként, figyelj! Szól az egy picit. Próbáltál már magadtól valamit improvizálni rá? Erre? Egy, két, ez jó hangos, legyen benne így, érted? Tehát az nem 2/8 legyen, hogy ahogy írva van, 1, 2, 3, végül is minden jazz. Hi. Yeah, me, man. Jazz, yeah? Nem beszéltük meg, hogy hát én veled szeretnék csak játszani, vagy ő. Hát egyszerűen éreztük, hogy jó együtt játszani, és aztán megbeszéltük, hogy lesz egy neve a zenekarnak, a Trio Midnight, és hogy ezt csináljuk komolyan. Nem tudok szavakat találni arra, hogy mennyire élvezzük egymás játékát, egymás zenét, egymás egyéniségét, egymás érzéseit, mert az nagyon lényeges dolog, hogy bármilyen zenekarba játszik, bármilyen hangszeren, szóval ha nincs meg az a bizonyos szeretlet, akkor nem fogunk tudni jól játszani. Nagyon komoly témákról volt. Igen? Debreceniről volt szó. Hová? A pénzekbe ő? Jó, mondtam? Igen. Tök jó. De akkor mondtam, hogy legyen vele. Először engem is hegedűre írattok be, de ez fél év alatt kiderült, hogy ez teljesen lehetetlen dolog. A hegedű az annyira tehetségtelen voltam, hogy egyszer nem bírtam megtartani az állammal, elejtettem a hegedűt. Nem is szerette, csak hát egy hagyomány volt nálunk, hogy a hegedű. És láttam, hogy ez nem megy neki, akkor gondolkodtuk, hogy mi legyen, aztán az zongora mellett döntöttünk, mint olyan hangszer, már mintha már előbb kérdezte az anyagi dolgokat. Ennyiből gondoltuk a jövőre, hogy esetleg az zongorával lehet, mint zenész, megélni.
mint hangszer. És aztán bugizgatott ott a szobába, zongorán, és akkor elvittem a Garai tanár úrhoz. Ő volt a megmentőm. Mert elvittem, és addig nagyon rossz gyerek volt. Nem tudta, mit akar. És aztán a tanár úr rávezette, hogy mit akar, attól kezdve csodálatos jó gyerek volt. Csak azt láttam, hogy csapodik az ajtó, ott a kezébe jön, megy. És aztán így ment szépen tovább. Beszélni még nem tudott, de már ritmusokat ütött. És úgy konzultáltunk a férjemmel, hogy most mégis mire, mégis mit fog választani. És aztán főzőkanál nem maradhatott meg tőle, pici korában sem nem, ütött, de ritmusra. A Béláikkal egy udvarban laktunk a Szabcsékkal, na és az Elemér 3 éves korában már, amit hallott a rádióban, ilyen tánczenéket már dobott rá, meg énekelt. Na most én a Bélával valahogy úgy került a sor, hogy együtt játszottam a Bélával ketten. Ja, a feleségem testvérének a lakodalma volt is, és ketten játszottunk a Bélával. Most én említettem neki a fiamnak, de hallgass már meg Béla, hát a fiamat, hogy mit szólsz hozzá, mert mondom, nagyon tehetséges szerintem, mondom. És akkor a szót az Elemének, az meg egy asztalon elkezdett dobolni. De ugyanúgy kihagyta neki a szólókat a Béla, és akkor hát elájult rajta, mert rendesen periódusra dobott. És a szólók is olyanok voltak, hogy már használható lehetett volna. És akkor még nem ismert a dobot. Voltam annak idején, ugye, mert vidéken nőttem fel, aztán úgy bekerülne Rajkóba. Én is úgy volt, hogy klasszikus tanár akartam lenni, mert nagyon jól olvastam a szortást. Aztán nem jött össze a dolog, és így lettem építeni. Hát tudja fene, nem volt kedvem gyakorolni. Meg hát a pénz kellett, ugye. 16-14 éves koromban. Aztán bekerültem a Honvéd Művész Együttesbe. Ott is ott voltam 2 évig, 17 éves koromban. És kész. Köszönjük szépen! Jó évet,
megbolondítom egy-két basszussal, jó? Egyszer mutatott egy akkordot, és az valahogy volt. Valahogy így mutatta. És mindegy. Ami a kezed alá. Ez már jó. Abszolút örülök neki, hogy van egy ilyen fiatal generáció, akik ide följönnek, tudod, és akkor Józsika, gyere! Gyere, aztán játszhatok itt egyet. De abszolút legfiatalabb generáció a jazz mezején. Milyen számot fogtok játszani? Tessék, blues. 15 évesek. Az igazság, hogy elég szigorú vagyok vele. Nem szeretném azt, hogyha elszállna. Az, hogy majd azt fogja mondani, hogy nem kell gyakorolni, én már ezt tudom, meg tudom, és akkor ilyenkor hajlamos rá az ember egy lustább, és akkor minden félváról lesz. Azt nem szeretném. Jó, de tudtad, hogy volt azt? Tudtam. Jó. Számoltam. Kaptál volna egy pofont. Végig számoltam. Itt számolnunk kell, még nem nagyon érzem. Nehéz. Főleg elmére játszani. De izgalmas. Szóval úgy értem más, mert hogy az amire játszok, az teljesen olyan megszokott, szóval nyugodt, és amire izgalmas az egész, szóval olyan teljesen olyan izgalmas. Nincs itthon. Hát nem tudom, ez a telefonálni nem kell. Ja, telefonálni? Gázban. Jó van. Gázban. Mi van? Mi a baj? Nincs itt a bőgő? Szállító nem most el a bőgőmet. Hát ilyen, ezt nem bírom ki, ezt egyet. Ezt a szállítót, ezt nem bírom.
Azt sem tudom, hogy kiszáll. Nem ismerem. Az van, Zoli, mi játszottunk a Vukánál tegnap az elemében. Na most Óbudán maradt a bőgő és a dobszág. De az azt jelenti, hogy én ennek ellenére direkt leraktam egy szerzőt, leírtam konkrétan, hogy legkésőbb bizonyos határidőre húzzon el a gyereket. Se bőgő, se és a bőgő székemet is elvesztette a gyerek. Szia! Most mi van ellen? Szia! Őt? Azt mondták, hogy majd most elmennek, és mikor volna? A dolgozom. Szépen kettesként. Ő az én szerelmem, tudod? Benne maradt a szatyrom a gitárja. Én klasszikus kordot végeztem a Bartókba, utána tanári diplomát szereztem a Liszt Ferenc tanárképzőn, és most Bécsbe tanulok. És most fogok végezni a jövőre, ha minden igaz. Szóval hát ért hozzá, azért játszom el neki, mert érti. De hát általában mindig tetszik neki. Szerencsés. Mert ha nem tetszene, akkor botrány lenne. Hollandiában szokott koncertezni minden tavasszal, és mindig, amikor készül, akkor mindig eljátsza nekem az egészet, és mindig megkérdezi, hogy mi a véleményem, hogy ez most milyen volt. És akkor én is azért megértek meg hozzá, hogy nem csak dicsér, mondja is, konkrétan nézi a kottat, és akkor mondja, hogy itt most ez nem tetszett. És akkor együtt megnézzük. És akkor nem. Lehet, hogy utána rájövök, hogy ez tényleg rossz volt, vagy nem így kéne, de lehet, hogy azt mondom, hogy én ezt így akarom. És akkor, mit tudom, egy kicsit hajtja is a magáét érni, és aztán valamit kitalálunk, hogy lenne jó. Egy klasszikus darabot összehasonlítatlan, ahogy én játszok el, és ahogy ő. Mert hát ő sokkal magasabb fokon játszol. Én inkább az elméleti részével foglalkozom, tehát a kompozícióval, magával, a klasszikus darabbal. Tehát nem az előadásmóddal. Mert azt úgyse tudnám úgy játszani, mint egy klasszikus művész. Mert a jazzben való játék és a klasszikusban való játék az két különböző dolog is. És ha valaki rá van állva az egyikre, akkor nagyon nehéz a másikra átállni. Ja, de mondtam, hogy ha dolgozom, akkor... A Móni nem az a típusú lány, aki hajtott az anyagi előnyök felé, hogy hozzál, és sokat, és csak az, és no ellenző, csak a pénz. És azt gondolom, elmegyek vendéglátozni, vagy bármi ilyet mondtam, és ő mondta nekem, hogy te többet érsz, szóval egymást becsüljük. Itt az is látszik ebből a dologból, hogy van egymás között alázat és egymást megbecsülése. Hogy ne menj el, mert te többet érsz, és várd meg, majd lesz. És inkább maradj a színpad mellett. Tényleg így volt? Így. És egy szerencsés dolog, hogy én is zongorázom, tehát értek a zenéhez, meg tudjuk beszélni, tudok neki segíteni. Anyósomék egy nagyon szép, hatalmas lakásban laktak, ahol mi elég tágasan elfértünk, és én ott gyakoroltam. Na most
a Kálmán is gyakorolt, aztán észrevettük, hogy te is játszol, én is, aztán hát akkor játszunk együtt. Akkor gyakoroljunk együtt, próbáljunk együtt, aztán a végén egy idő után együtt játszottunk. Persze ez egy rövid téma, mert a jazzben körülbelül ilyen hosszúságú darabok vannak. Egyébként ez egy blues. Azért az a cím, hogy polimodális blues. Tehát ilyen ötvözet, szóval a Bartók stílusa és a blues, a jazz valahogy összejött benne. Például az egész a legelejétől, hogyha próbálom magyarázni, akkor volt a legegyszerűbb harmónia sor, ez az úgynevezett boogie-woogie, ez a... Ugyanezek a pokok szerepelnek itt is, csak modernabb harmóniákkal. Tehát itt is például ugyanez van. A ütemszám is, a forma is, meg a szerkezet is ugyanaz. Ezt a modern zenét, ezt kevesen értik, csak inkább a hozzáértő. Tehát nem azt mondom, tudja élvezni egy olyan ember is, aki nem zenész, de úgy igazán megérteni csak azt tudja, aki foglalkozott vele valamit. Én vagyok a hallgatóság, én vagyok a közönség. Én mindig azt mondtam nekük, hogy a szakma az fontos. A szakmai odafigyelés, hogy a szakma odafigyeljen rájuk, és értékelje őket. De a hallgatóság, a közönség,
az ugyanolyan fontos. Mert ha nem veszik figyelembe a közönséget, a hallgatóságot, hogy nekik mi tetszik, és a közönség mire reagál, akkor kinek fognak muzsikálni? Tehát én nagyon fontos vagyok. Mint muzikaitás, utána bennem is van némi muzikaitás, természetesen tudom élvezni. És nem csak azért, mert a fiam csinálja, de szakmailag nem. Mit jelent az, hogy érteni? Tehát az végig követi az ember, hogy most mi történik az egész produkcióban. Tehát, hogy megszólal a téma, most ki improvizál, és miért, milyen... Nem is konkrétan arra gondolok, hogy milyen hangokat, milyen harmóniákat játszik. Csak, hogy mik történnek együtt, két zenész között, hogy reagálnak egymásra, meg ilyesmi. Tehát ehhez mondjuk nem szükséges, hogy zenész legyen valaki. Géniusszal állunk szemben, nem azért dicsérem, mert a sógorom, vagy a barátom, vagy ilyen közeli valami, hanem egyszerűen ez egy tény, ezt nem csak én mondanám, ez bárki más a szakmából, vagy abból a szűk publikumból, abból a szűk jazz táborból, aki ismeri a nevét, vagy a játékát. Na most a lényeg az, hogy szóval géniusz, ez biztos. A másik nagy lényeg, ami rá jellemző, és tessék őt mutatni, most már megérkezett, hogy egy olyan, talán 8 évvel ezelőtt olyan precedens volt, hogy egy blues nem tudott el velem játszani. Ezt is elmondom, nem csak dicsérem, ez így igaz volt. Most meg kiteszi a partitúrát, és letörik a kezem, meg az agyamat is mosni kell, mert olyan komoly jazz kompozíciókat ír. Szóval... Köszönöm szépen! Pulmonális Blues hangoltál. Köszönöm. Ilyen napon zenével foglalkozunk. De most már más nem biztos, szinten. hogy konkrétan azzal, hogy most gyakorlunk is. És hát az igazság, hogy az emberből az nagyon sokat kivesz, Ja, és mondjuk azt hogyha a játszunk. Kámel jó képű is, ráadásul fiatal, nagyon jó és jó képű is. Ezt nem már Na most nem azt mondom, hogy én sem a piros képű gyerek, de meg az elemérse, csak mindegyikünk egy más típusú. Ezt te hogy? Én ezt most elmondom, mert én egy elvontik. Valakinek tetszek, feleségemnek tetszek, állítanak. Nem, most fáradt, azért Na ilyen. most egy kicsit az elemért is megdicsérem. Tulajdonképpen az elemér egy olyan kvalitású zenész, aki abszolút olyan
Az jó. Hát formálható, zseniálisan formálható, bármilyenféle zenei stílus, az legyen operett, vagy chanson. Bebop, modern swing, kortárs, bármilyen fusion zene, rock, bármilyen ilyen dolog. Egyébként, ha már ennyire dicsérjük egymást, akkor elmondanám, hogy a János teljesen magától tanult megbővőzni. És mi ketten tanultunk a konzervatóriumban. Mert azért bizonyos alapvázokat. Hát ő klasszikus tanult egy darabig, de meg aztán utána tárzenei könnyű zenével foglalkoztam, és tehát azt se tanultad, azt is tudtad már. Hát mikor oda mentél. Igen, szóval ő teljesen magától már nagyon korán megismerte a műfajt, és egyszerűen ráérzett, és tudja. Szóval ez is egy ilyen különleges dolog. Hogy értem? Szóval nem tanította senki, nem mondott neki semmit, hogy semmiféle instrukciókat nem kapott, semmit támogatást nem kapott a jazz-szel kapcsolatban, és teljesen magától megtanult jazz játszani. Édesapám az tulajdonképpen nagybújjúzni szeretett volna lenni. Ilyen népjelentésekben járták Nyugat-Európát, turnéztak. Az igazán sokat ivott. És tulajdonképpen az életét ez miatt fontotta el. Gyenge ember volt, és nem tudott megkapaszkodni. Sokszor nem is azt éreztem, hogy apám, hanem mint egy barát. Sokszor úgy kedvettem, egy jó, igazi öreg barát. Évesen elvesztettem édesapámat. Édesanyám ugyanolyan fiatal, 50 évesen halt meg. Én találtam meg ebben a lakásban. Édesapám eltemettük, akkor megmondtam, megfogadtam a családomnak, a környezetemnek, barátaimnak, kollégáimnak. Én többet nem hiszem. Nevettek rajtam, úgyis megfogod a falatnak, holnap bemész a bárba, és mindig fogsz. Nem. Mondom, nem, ha, mindenki nevetett. Ez nem így volt, mert én halálosan komolyan bizonygattam, de nem hittek. Aztán eltelt fél év, eltelt egy év, eltelt 2 év. Akkor néztek, ez ilyen. És akkor mindenki jobban szeretett, mindenki jobban befogadott, a családomban, minden megváltozott körülöttem pozitív értelemben. Minden jóra fordult. Kőszeg Imre, László Attila kvártettjét hallották. Dobokon Kőszeg Imre, gitározott László Attila. A zongoránál Olá Kálmán, és a bőgős ezúttal Egri János volt.
Ez az. Gratulálok, nagyon jó. Most ezt meg kellene csinálni úgy, hogy... Szóval most már hallottam benne zenét. Érted? De ugyanis ez nagyon nehéz. Az nagyon nehéz, hogyha egyedül vagy. Én azt tudom, hogy nagyon nehéz, és nincs melletted dallamhangszer. Akkor azt nehéz megcsinálni, hogy ne úgy tűnjön, mint hogyha te dobolnál. De végül is azt is meg lehet oldani, hogy te zenéjél. Szóval ne doboljál, hanem zenéjél. Magamnak én dallamokat dobolok. Most nem biztos, hogyha én játszani fogok nektek, és ebből ti dallamokat fogtok készíteni. Tehát ez egyáltalán nem biztos. Viszont valami azt tuti, hogy sugározni fog abból, hogy én dallamokat gondolok, és dallam ívekbe játszom. Szia! Szóval most már mindenki tudja, hogy itt lakik egy dobos. Buszmegállóban rendszeresen hallják, mikor gyakorlok. Úgyhogy most már hozzászoktak. Szóval, hogy itt a környéken megkérdezett bárkitől, hogy a dobos az hol lakik, akkor szerintem tudják, és rámutatnak arra az ablakra. Úgyhogy, hát itt nőttem föl, ez az életem. Imádom. Hát nézd, megmondom őszintén, hogy itt ez a része, itt a 8 kerületnek még elfogadható. És hát úgy gondolom, hogy ez itt még jól tűnnék. Aztán bejebb én sem nagyon merészkedem, úgyhogy szevasztok. Sziasztok. Elképzelhető, hogy leszerződünk a premierhez egy évre. Ezért most ezt feltétlenül ki szeretnék dolgozni, és nagyon tetszik, már most így jól lakom, úgyhogy már alig várom, hogy hozzájöjjek. Nagyon jó hangja van, ez nagyon szuper, úgyhogy... Esetleg, hogyha lehetne annyi kérésem, hogy ez a tányér egy kicsit puha nekem. Van az a házi kész, az a házi verésű tányér, hogyha esetleg azt meg lehetne próbálni el. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a tányérokkal is hogy szól. Egy időben rengeteget foglalkoztam ezzel, nagyon sokat állítottam, mert nem tetszett a felvételeken, hogy visszahallgattam a sound. És akkor rájöttem arra, hogy tulajdonképpen nem attól függ, hogy van behangolva a dobot. Mert ezen a dobon is most játszok, ez attól függ, hogy ütöd meg. Hogy fogod meg a verőt, és mekkora intenzitás, és mekkora szeretettel ütsz rá a dobra éppen. De viszont a szeretet az nem profizmus. A szeretet az irtózatos ösztönös, mert ez nekem már gyerekkoromban is megvolt. Tehát, és akkor még nem voltam profi. De akkor is ugyanezt éreztem, szóval, hogy leülök a hangszerhez, és attól perctől kezdve nincs más.
akkor itt jön a téma. Hát a tervem az, ezt nem is tervnek nevezném, inkább vágynak. Hát egy régi vágyam, hogy filmzenét írjak. A cél az már nem, a cél az